Az ember barátja és olykor a társa is a kutya. A négylábú kedves kis szőrgombócokat 10-15 évre vásároljuk, vagy éppen fogadjuk családunkba. A probléma azonban itt kezdődik, hiszen nem mindenki veszi figyelembe ezt, valamint az ebek szükségleteit, és nem megfelelően tartja azokat. Az állatok helytelen tartása mellett több ebb került életveszélyes helyzetbe, gyakran a helyszínre érkező állatvédők, szakemberek már nem tudták megmenteni a láncon tartottak életét. A döntéshozók az elszaporodott állatkínzások miatt úgy határoztak, hogy az állatvédelmi törvényben szabályozzák a kutyák láncon tartását. Az állatorvosok üdvözlik a rendeletet, azonban szeretnék a kisházi kedvencek tulajdonosaiban a tévhitet eloszlatni a megkötéssel kapcsolatban. Nagyon fontos azt tudni az embereknek, hogy itt nem arról van szó, hogy most minden kutyát el kell engedni a láncról. Arról van szó, hogy az állat számára, még ha láncon is tartjuk, tudjuk, hogy a mai magyar viszonyok között rengeteg állatot tartanak a gazdik láncon. Az okok az, hogy nincsen kerítés, az állat nincsen ivartalanítva, tüzelési időszakban elszökik otthonról. Ezek tényleg más módon nem oldhatók meg. A törvénynek a lényege, hogy tartósan nem szabad állatot láncra verve tartani, tehát ha minden gazdi megteszi azt minden nap, hogy megsétáltatja az állatot, biztosítja számára azt a mozgást, amire neki szüksége van, labdázik, játszik vele, akkor utána nyugodtan visszakötheti a láncra, hiszen a törvény úgy szól, hogy tartósan. Tehát ha elengedjük, akkor utána vissza is lehet odarakni. A törvényben van egyébként egy másik nagyon-nagyon fontos rendelkezés, hogy ennek a láncnak nem szabad 8 méternél rövidebbnek lenni. Mert tudjuk azt, ha belegondolunk, hogy egy 8 méteres lánc elég nagy mozgás lehetőséget biztosít a kutya számára, pláne akkor, ha még egy hosszú futó drót is van hozzá. Az új rendelkezés idén január 1-től vezették be, amely már most érezteti hatását. A szabályozás leginkább a vidéki kisvárosokat érinti, több kis településen Tanyán élő jelezte a helyi gyepmesternek, hogy az új feltételek mellett nem tudják megtartani a kutyusokat, azonban ettől az állatorvos óva inti a tulajdonosokat. A gond az, amit mindnyájan látunk, hogy a kutyus soha nincs elengedve, a lánc vagy a nyakör belenő a nyakába, tehát emiatt született meg ez a törvény, illetve van egy másfél méteres lánc, ami még ráadásul rá is csavarodik arra a póznára, ahol szerencsétlen állat van, és nem tud normálisan mozogni, enni, inni, nem tud például bemenni az ujjában, tehát ez az igazi probléma. Nagyon kérünk mindenkit, mint állatorvos, mint ember és mint állatvédő is kérek mindenkit, hogy ne ijedjen meg, nem fogják megbüntetni, tartsa be azt a megfelelő szabályt saját lelkiismerete szerint, hogy elengedi a kutyát a láncról, és nem szabad, hogy szélnek eresszék ezeket a kutyákat, mert az senkinek nem lesz jó, sem az állatnak, a menhelyek szinte folyamatosan telve vannak, és ezeknek az állatoknak akár az élete végét is jelentheti egy baleset, vagy mondom ezt, hogy elengedik az utcára. A gazdik sokszor nem tudják eldönteni azt, hogy milyen célból vásárolják meg, fogadják be családjukba az ebeket, amely gyakran a probléma forrását is eredményezheti. Nagyon sokszor az emberek fejében nem tud eldőlni az, hogy milyen céllal vásárolják meg a kutyát. Azt tudom mondani, hogy manapság háromféle cél van, amiért megveszünk a kutyát. A első és talán legfontosabb az, hogy a kutya, mióta az ember mellé csapódott, őrizze a vagyonát és őrizze őt. Másodszorban sport cél, harmadszorban társként vásároljuk meg a mostani kutyákat. A rendelet ott okozza a legnagyobb gondot, ahol a tulajdonosok nem rendelkeznek a házuk körülkerítésével, vagy nem készítettek megfelelő méretű kennelt házi kedvenceiknek. Azt szoktam mondani, hogy a láncra kikötött kutyák a territoriális védelem érdekében mindent el fognak követni, hogy igenis azt a 5-6-8 méteres lánc területet, amire őt kikötötték, megvédjék. Gondoljunk csak arra, ha egy embert bezárnak egy szűk helyiségbe, és ott hosszú időn keresztül egyedül lesz, kicsit magába fog fordulni. Sajnos ez a kutyáknál valóban így van. Általában az van, hogy azok a kutyák, amelyeket láncra kötnek, harapósak. Vagy azt szeretnénk, hogy harapósak legyenek, tehát védjék, őrizzék a portánkat, őrizzék az értékeinket. Ezek a kutyák általában ahhoz vannak hozzászokva, hogy 5-6-10 méteren belül mozogjanak. Nagy valószínűség szerint, ha megérzik a szabadság ízét, bizony ezek el fognak menni az udvarról. Nincs rá szükség, hiszen az én tapasztalatom szerint azok a kutyák, például tanyaőrző kutyák, akik folyamatosan a láncon vannak, és hosszú távon tervez velük a gazda, hogy őrizze a vagyont, őrizze az értékek. Ezeket a kutyákat általában napközben láncon tartják, vagy zárva tartják, és éjszakára ezek a kutyák általában el vannak engedve. Bízom abba, hogy az emberek ezt a törvényt, illetve rendeletet megpróbálják betartani, de minden rendelet, minden törvény annyit ér, amennyit be tudunk belőle tartatni.
A Magyar Ebtenyésztők Tokajhegyaljai Egyesület elnöke szerint az új rendelkezés nehezen betartható és ellenőrizhető, hiszen vannak olyan élethelyzetek, olyan fajták, amelyeket biztonsági okokból szükséges volt láncon tartani egy-egy komolyabb baleset elkerülése érdekében. Az állatoknak a láncon tartásának, én úgy gondolom, hogy Magyarországon egy hagyománya vagy valamilyen jellegű kultúrája is van, hiszen ez beleépült a mindennapjainkban, az embereknek a mindennapi életébe hozzátartozik. Hozzátartozik ugye egyrészt azért, mert vannak különböző félefajta telephelyek, bárhol, ahol az őrkutyák mondjuk futóláncon vagy láncra vannak kötve, illetőleg fontos azt is megjegyezni, hogy vannak olyan kutyafajták nálunk Magyarországon, magyar kutyák, a kuvasz vagy a komondor, amik kifejezetten területőrzésre lettek kitenyésztve. Na most a területőrzéshez, ugye a tanyavilágban ott nincsenek kerítések, nincsenek határok, ezért ezek a kutyáknak az ősidők óta az a feladatuk, hogy ugye a jószágot, családot nem bántani, tanyát megőrizni, ami úgy valósult meg, hogy nappalra nagy valószínűséggel láncra kötötték őket, éjszakára pedig elengedték. Természetesen itt is voltak olyan kutyák, amiket nem lehetett ugye éjszakára se szabadon engedni. Ez azért, hogy ne tegyenek kárt mondjuk az ott lévő vadállományban, vagy amelyik nem tudott úgy megbékélni a jószágokkal, igen, hát az sajnos tartósan láncon tartották. De gyakorlatban ez a szabályozás, vagy ez a rendelet, ez a hétköznapi életben nagyon nehezen betartható és nagyon nehezen ellenőrizhető. Pontosan amiatt, mert hogy ha ki fogja ezt ellenőrizni, ha valaki kimegy, leellenőrzik, láncon van a kutya, akkor gyakorlatilag elég, hogyha annyit mond, hogy ő azt éjszakára elengedi, ezt senki nem fogja tudni megfelelően ellenőrizni. Még egyszer van, tehát ez nem azt jelenti, hogy én annyira korteskednék a láncon való tartás mellett, hanem ez azt jelenti, hogy valóban adódhatnak a hétköznapi életben olyan esetek, amikor elengedhetetlen az, hogy a kutyánkat láncon tartjuk. Az ebtenyésztő teljes mértékben elítéli azt, hogy egy állatot egész életében láncon tartsanak, hiszen ezzel a cselekedettel mind fizikailag, mind mentálisan is tönkretehetjük a négylábúakat. Szülőként vagyunk felelősek azért, hogy a gyerekeinket úgy neveljük föl, hogy az állatokkal megfelelően bánjanak, vagy mint ahogy Kis Herceg könyvben van, azt hiszem leírva, hogy egyszer és mindenkorra felelősek vagyunk azért, amit megszelédítettünk. Tehát ez a lényeg, hogy az állattartás az törvénnyel nem kikényszeríthető, az nem azért kell egy állattal felelősségteljesen bánni, mert a törvénynek a szigorától kellene tartanunk, hanem azért, mert úgy gondolom, hogy az állatoknak a szeretet a szívből kell, hogy jöjjön bármilyen embernél. A gesztei Orosz Mónika is örömét fejezte ki, hogy idén januárban hatályba lépett az új rendelet, hiszen neki is van két kutyája, amiket soha nem kötött ki az udvarán. Nekem is van két kutyám, két keverék. Mi soha nem tartottuk őket láncon, és azt jó ötletnek tartom, hogy ne is tartsák az emberek folyamatosan láncra kötve a kutyákat. Mondjuk más kérdés az, hogy ezeket a vagy ezt a rendeletet mennyire fogják tudni betartatni az emberekkel, ezt folyamatosan ellenőrizni, tehát ez az ellenőrzés, ez hogyan valósítható meg. A szabályozás szerint az, aki vét a rendelet ellen, állatvédelmi bírságot fizethet, de nem követ el bűncselekményt. A probléma esetén nem a rendőrséget, hanem a jegyzőt, illetve a hatósági állategészségügyi szolgálatot kell értesíteni. A kivizsgálást követően elsősorban a hibák, hiányosságok javítására kötelezhetőek a gazdák. Tehát csak akkor legyünk állattartók, ha felelősséget vállalunk 10-15 éven keresztül a legjobb barátunk iránt, és jó körülmények között szeretetben neveljük, alakítjuk, formáljuk, jó példát mutatva a társadalomnak, gyermekeinknek is.